Üdvillő módon mindenkinek! Időről időre elém dob egy cikket az internet, hogy kitaláltak egy újabb akutechnológiát, és amennyiben az tömeggyártásba kerül, akkor biza kukázhatjuk az összes eddigi akutechnikánkat, ugyanis mindegyik olyan elavult lesz mellette, hogy egyszerűen önként le fogjuk cserélni őket. Hát hasonlóan vélekedtek egyesek a nátrium-ion akuról is, hogy majd milyen jó lesz, meg stb. Hát azóta több év telt el, hát valahogy ez a úgymond felskálázódás, ez nem igazán akar megfele indulni, de azért mégiscsak látunk rá példákat. Konkrétan az asztalon egy nátrium-ion cella foglal most itt helyet. Konkrétan ő egy 230 amperórás, 3,1 voltos névleges feszültségű cella, nátrium-ion. Hát ugye vannak jó tulajdonságai és vannak rossz tulajdonságai. Hát kezdjünk akkor a rosszakkal konkrétan. Az energiasűrűség. Nagyon probléma, hogy ebbe a cellaméretbe csak 230 amperóra fért, 5 kg-os ez a cella körülbelül, most egy pár deka ide vagy oda, az nyilván nem oszt, nem szoroz. Ugyanebben a cellaméretbe lítium vasfoszfátból 320 amperórát is be tudnak tenni, amit el is lehet használni A-tól Z-ig gyakorlatilag, ráadásul a ciklusszám is nagyon-nagyon jónak ígérkezik. Meglátjuk az is, hogy mennyit fog teljesíteni, ugyanis olyan régóta még én sem használok ilyen típusú cellákat, de 2 év lesz nem sokára, és kíváncsi vagyok egyébként, milyen degradációt szenvedtek el az elmúlt 2 évben. Na de most maradjunk a nátrium-ionnál. Konkrétan ugye a cella feszültségünk névleges értéke 3,1 volt. Tölthetőség az olyan 3,9 voltig jó egyébként, és 1,5 voltig lehet lemeríteni. Igen, itt kezdődnek a problémák. 1,5 voltig? Van baj. Konkrétan jelenállás szerint nem nagyon vannak olyan inverterek a piacon, tehát nem kapható olyan inverter, ami ilyen alacsony feszültségen tudna dolgozni. Nem a 1,5 voltra gondolok, hanem mondjuk szorozzuk fel ezt a cella számot mondjuk 4-jel, és akkor szorozhatjuk a 3,9 voltot 4-jel, meg a 1,5 voltot is 4-jel. Tehát konkrétan 6 volton nem fog működni a 12 voltos inverter, és 3,9 volt is sok lesz cellánként, ha 4 darabot ebből sorba kötünk. Tehát ez egy eléggé nagy probléma, maradjunk annyiba. Mindaddig, ameddig csak ilyen hengeres kivitelben voltak, addig azt mondtam, hogy hát játék kategóriának akár meg is lehetne próbálni, de úgy kb. Felesleges, tehát nincs neki értelme még hozzáfogni se a tesztnek. Most, hogy viszont most már normális cellaméretben elérhető, sajnos egyébként még így is drágább, mint a lítium vasfoszfát, mert még mindig nem jövünk ki olyan jóra. Körülbelül ugyanannyi pénzért, amennyiért egy ilyen cellát kapol, ugyanannyiért kaphatol lítium vasfoszfát cellát is, ami konkrétan hát 2-szer ennyit fog tudni, majdnem gyakorlatilag. Majdnem, nem teljesen 2-szer ennyit. Na de most ugye nagy vonalakban beszélgessünk csak. Ráadásul a lítium vasfoszfátnak megvan az az előnye, hogy ezt a 3,2 voltos feszültséget majdnem a végletekig tartja, és csak ott esik be a feszültség. Mikor ott az letört, onnantól kezdve kimerült az akku. Nyilván van benne valamennyi, de azt sem érdemes egyébként sem túl tölteni, sem túl meríteni. De a 2 tartományban a 3,48 volt és a 2,9 volt 3 volt környékéig egyébként a névlegest le tudja adni, ha jó celláról beszélünk. Hát itt ugye, mint már mondottam, a 3,9 és a 1,5 volt között adná le nekünk a 230 amperórát. Na már most, mivel itt egyetlen egy cella van, hát ezzel eléggé nehéz kísérleteket végezni. Nem lehetetlen egyébként, mert fel lehetne tölteni 3,9 voltra, lemerítenénk 1,5, azt megnéznénk, hogy hány amperórát tud, hány wattórát tud, stb. De alapvetően nagyon szintetikus lenne ez az egész. Na, így gyors cellával azt mondom, hogy így már lehet tényleg valami normálisabb tesztet végezni. Konkrétan összeállítjuk most ezt egy akupaknak. Amint azt már mondottam, a cella mérete megegyezik a lítium vasfoszfáttal, tehát a lítium vasfoszfátnak gyártott kis dobozocska tökéletesen megfelel arra feladatra, hogy belehelyezzek 8 cellát, úgyhogy már egy rekeszem is van, amiben tegyem.
És akkor itt jön a következő kérdés. BMS. Hát igen, kellene BMS mindenféleképpen. JKBMS lesz. Úgyhogy építsünk egy nátrium-ion akupakkot, ami névleges 24 voltos feszültségű, 230 amperórás névleges természetesen, főleg, hogy nem tudjuk elhasználni az egészet. Egyébként reményeim szerint körülbelül 70-75%-át fogjuk kivenni a névleges kapacitásnak, tehát a 230 amperórából egy ilyen 170 amperóránk maradhat kb. Nagyjából, gyakorlatilag érted. Na de meglátjuk. A teszt majd kideríti. Nézzünk már egy belső ellenállást is egyúttal, na meg ugye egy feszültséget is. ,22 millióm, 2,41 volt. Hát azt mondom, hogy teljesen oké, alapvetően, ígéretnek megfelelően, főleg, hogy úgy van a szabály, hogy ilyen 20 és 30% közzé kell tölteni, és akkor szabad ezeket a cellákat szállítani. Azt mindenképpen pozitívumnak tartom, hogy a cellákon semmilyen ütődés és semmilyen pupposodás nem látható, sőt, olyan, minthogyha befele lenne homorú maga a cella. Ezt ugye a fényjátékból lehet látni, hogy hát ez nem puppos, hanem inkább be van horpadva idézőjelbe. És a hátoldal is pont ugyanilyen, meg ráadásul az oldala is. Ennek ellenére én kompresszálni fogom őket a megszokott módon. Egyébként adták hozzá a csavarokat, és a kis szigetelő lapokat is a csomagba. Nem tudom, hogy csavarokból mit adtak, de mindjárt kiderítjük. Igen, csavarok, buszbárok, tehát minden adott ahhoz, hogy össze tudjuk szerelni. Az akupakhoz egy 200 amperes JKBMS fogok használni. A bekötés az ugye rém egyszerű, hát a B- megyen ugye a B-ra, azaz a mínuszpontra. Az első fekete szál az úgy szintén megyen ide a B-ra. A következő pozitív az megyen a első cella pozitívjára. Következő piros szál, következő cella, következő piros szál, következő, mindaddig, ameddig egyszer csak 2 szállal fogunk maradni, és ugye itt a utolsó szál, az gyakorlatilag a utolsó pozitív, meg ugye ott van még egy szál, a kettőt össze kell kötni, tehát arra a csatlakozóra megyen szépen rá. Ugye alapesetben lehetne olyat is csinálni ezzel a fajta BMS-sel, hogy mondjuk 4 cellásakot építsünk belőle, 6 cellásakot építsünk belőle. Mi határozzuk meg, hogy hány cellás, minimum 4 cella kell egyébként ahhoz, hogy működjön. Ugyebár annyit csináltam, elindítottam egy JKBMS applikációt, és többször kidobott az alkalmazás, hogy le van merülve az akunk, és le is állt konkrétan, úgyhogy hát úgymond gyorsan kijoliztam, és beállítottam neki egy LTO beállítást, megadtam, hogy 8 cellás lesz ugye az akupakkunk, 230 amperóra a névleges amperóránk, balansztrig ugye 10 mV-ra az teljesen oké. Kalibrálni nem kalibráltam se áramba, se feszültségbe, és akkor itt a start balansz 2 volton van per pillanat, balanszáram 2 amper, cell OVP, ez lenne a cella feszültség, akkor ezt beállítottam 3900-ra, tehát 3,9 volt, 3900 mV-ra gondoltam egyébként. Ez teljesen oké, ugyanis 3,9 voltnál megállhat egyébként, de úgysem fog ennyit kapni soha az életbe. Egyszerűen az inverter nem tudja ilyen magasra feltölteni. Overvoltage Protection Reconnect a következő, az OVPR, hát 3800. Ez megint oké, mert nem fog tudni idáig töltődni. Cell UVPR, ez a Reconnect akar lenni, és a Cell UVP, ez az Under Voltage Protection, tehát hogy hol kapcsoljon ki a BMS, ez most 1,8 volton van. Hallásuk tudjuk ezt lejjebb venni, mondjuk 1,5 voltra. Nem lehet, tehát az a helyzet, hogy nem engedi a BMS ennyire alacsonyra. Hát próbáljuk meg akkor 1,6-ra. 1,6-ra se engedi. Hát ez szomorú vagyok most már, akkor 1,7. Hát semmit se. 1,8 a legkisebb. 1,8 a legkisebb ezek szerint. Tehát ennél lejjebb nem is tudnám venni ebben a BMS-ben ezt a beállítást, viszont ezt a
1,8 voltot megközelíteni se fogom tudni a 8 cellával, ugyanis az inverter akkorára már régen ki lesz kapcsolva, amire már itt a 1,8 voltot elértük. Hát a power off, azaz a kikapcsolási érték 1,7 volt, reconnect 1,85, szerintem még a 2,5 voltot is nehezen fogjuk megközelíteni cellánként, ugye az lenne a 20 volt. Bár azt még egyébként most ebből a beállításba kényelmesen meg tudjuk oldani. Continued charge current amperben, tehát akkor ez a töltőáram lesz nekünk, ezt nyugodtan beállíthatjuk neki, hát fél C-t ígér egyébként, akkor 115 ampert beadunk neki nyugodtan, ennyivel töltődhet, minden probléma nélkül. Az inverter megint csak nem fog tudni ennyivel tölteni, de amúgy tölthetne alapesetben. Charge OCP delay, ez ugye késleltetés, hogyha overcurrent lenne, tehát ha túláram lenne, akkor 30 másodpercig vár, és utána újra folytatja. Ugye overcurrent protection, ez megint egy 60 szekundumos idő, ez teljesen jó. Discharge 200 amper, ennyit tud a BMS, hát nem tudunk többet beállítani neki. Overcurrent protection, ugye 300 amper is kiszaladhat pillanatira egyébként, az teljesen jó engedélyezett érték, tehát ezeket a dolgokat itt már nem kell nekünk bántani, úgymond egyáltalán. Tehát ami nekünk itt fontos, ezek az első értékek, a balanszt azt beállíthatnánk egyébként, hogy azért csak névleges feszültség felett kezdjen el dolgozni. Tehát ott igazán lehetne kevesebb. Mondjuk 3,3 volt környékén induljon be. Tehát egész addig felesleges neki működni. Bár most egyébként elég szép nagy eltérésünk van, amint azt látjuk. Ugyanis van egy 2,6 voltos cellánk, és van egy 2,3 voltos cellánk is. Nagyon szép a variété egyébként. Úgyhogy lehet, hogy most engedélyezni kéne most az egyszer, hogy valóban 2 voltnál már működjön. És akkor legalább balanszol. Tehát legalább húzza itt kifel az éjszaka folyamán, ameddig itt pihenni fog az akupak az asztalon. Addig itt próbáljon meg valami rendet teremteni közte. Reggel meg majd szépen elkezdem tölteni konkrétan. Fölkerült a kis tesztfalra egy 24 voltos inverter, amivel tervezem majd a teszteket csinálni. Na most itt az igazi kérdés az az, hogy a kedves nátrium-ion akupakkunk 19,3 volttal egyáltalán beindítja az invertert, hogy tudjam tölteni. Első dolgunk az, hogy engedélyezzük a kisütést és a töltést. Ugye itt meg kell adjuk ugye a jelszavunkat. És egyet ide balra húzunk, akkor azt mondjuk charge, discharge. Tehát innentől kezdve ad villanyt a BMS, természetesen még nem folyik semmi áram. Van egy biztosítékom elhelyezve, túláramvédelem a pozitív oldalon. Kondi előtöltéssel kezdünk, 2 darab 12 voltos izzó sorba kötve. Ezt nem szabad lespórolni, semmi szín alatt se. Apró kis szikra keretében előtöltődött a kondenzátorunk, és most felkapcsolhatjuk a biztosítékot. Az inverter még természetesen nem indul, mert nincs bekapcsolva. Hát lassuk, elindul? Nem indul el. Ez itt a nagy probléma, hogy nem indul el. Konkrétan annyira nem vagyunk lemerülve, de már üzemképtelen az inverter. Tehát első körben hiába van kimenetünk, meg minden. Egy labortáppal fel kell annyira tölteni a rendszert, hogy elinduljon az inverter. Mondjuk azt azért megpróbálom, hogyha én most adok neki napelem oldalt, akkor mi történik? A napelem oldalra reagált azonnal egyébként, de azt mondja, hogy nincsen batéria pak. Na, hát lássuk, hogy érzékelni fogja, esetleg előtölti, vagy valami. Látja, hogy ott van, 19,7 volt, és el is kezdte tölteni egyébként. Oké, napelemmel sikerült beindítani a rendszert, maradjunk annyiba. 18 amperrel töltődünk. Nagyon szuper. 21 amperrel, azt, amilyen szépen találjuk a munkapontot, nagyon jó egyébként. Nézzünk már egy pár darab kis beállítást egyúttal, hogy mi a helyzet. Azt mondja, hogy maximum töltőáram 90 amper, hát ez maradhat is így. Már ha ennyit kibír magából préselni a napelem oldal, maradunk APL-be, user akku beállítás, az teljesen oké.
Az utility-ből 30 amper, hát most nem utility-ből fogunk tölteni. Azt mondja, hogy 23 voltnál menne hálózatra, nem kap hálózatot, és ugye teljesen feltöltött állapotba jön vissza a üzemmódra. Only szorából ütünk, de azért mégis berajzolja az összeset, hogy mindenhonnan is. Na mindegy. Amit nekünk fontos, az a feszültség konkrétan, ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Na bulk, tehát ez a maximum töltés. Mennyi a maximum, hogy kibírsz magadból préselni? 30 volt fölé tudjuk tölteni? Wow! Nem is olyan rossz ez az inverter. 31 volt? Na jó, azért nem akarom megerőszakolni. Próbáljuk meg első körbe 30 voltra tölteni, ez már így is nagyon magas kategória 24 voltos rendszerhez. Csepptöltés, hát ez ugyanannyi, hát ez legyen legalább 29,7 volt. Cutoff, na mi a minimum? Mondjad a minimumot nekem. 20 volt a minimum, hát akkor minimumra állítjuk, ez ugye a kikapcsolási feszültség. Hát több állítást itt nem is kell eszközöljünk konkrétan. Egyszerűen nincs mit állítani tovább menőlegesen. Jó. Na meglátjuk, hogy fel fogja tudni tölteni a 30 voltig vagy nem, mert elég erőseket ígér ez a kis Vevor inverter, maradjunk annyiba. 59 volt jön be, 4 amper, 250-260 watt, 12 amper a töltő, 11,7, na egész jók vagyunk, maradjunk annyiba. 30 voltot mutat az inverter, 30,5 voltot mutat a BMS, még egy ilyen 4,5 amperre töltődünk, hát csak ennyivel, mert ennyire süt a nap gyakorlatilag, illetve hogy ennyire nem süt a nap, per pillanat maradjunk annyiba. Viszont cellafeszültségben nagyon jól állunk, 3,8 voltot elhagytuk konkrétan, egy ilyen 6 és 10 mV között van a differencia, ami hibátlannak minősül szerintem ebbe a kategóriába, főleg ezektől a celláktól. Eljött az idő, setup beállítva, fel vagyunk töltve, hát 99%, de hát most elégedjünk meg ezzel, hogy 3,8 voltig töltjük itt cellánként a dolgokat. A delta nagyon jó egyébként, 6 és 9 mV között váltakozik, ahogy látom. Nagyon minimális eltérés, azt mondom, ez teljesen oké, úgyhogy indítsuk is el az inverterünket. Lássuk, hogy elindul egyáltalán. Elindul egyébként minden probléma nélkül, ott látható napelem oldal az le van kapcsolva. És akkor itt fogjuk magunkat, csinálunk egy nullázást. Biztos, hogy nulláról induljunk. Itt csinálunk egy timelipszét, és akkor szépen ezt el is indítom. Na és a fogyasztónk, az konkrétan egy olyan fogyasztó kéne, ami hát legalább egy ilyen 3-4 óra alatt lemeríti, szóval egy ilyen 1,5 kW-os fogyasztóra gondoltam, az induláskor egy ilyen 50 valahány ampert kéne, hogy eredményezzen, ahogy esik a feszültségünk lefele, egyre több amper lesz. Na, ő lesz az, ő nem fog szünetet tartani garantáltan. És akkor adunk az érzésnek. Azt mondja, L4. Na kérlem szépen. Hát látható is akkor, hogy egy ilyen 49 amper formára felkúztunk. És ez még nőni fog egyébként. Ahogy az idő tellik. Körülbelül 3 órát kéne, hogy menjen egyébként így ez a setup minimum. Ennyit kéne, hogy menjen. De meglátjuk, hogy mennyit megy a valóságba. Biztos, hogy nem a BMS-ünk fog letiltani, hanem az inverter fog leghamarabb letiltani, ugyanis az invertert nem lehet beállítani kisebb értékre, mint 20 volt. De most meg is nézzük, hogy hol van állítva, nehogy az legyen itt nekünk a hiba. 20 volt, igen, ez a cutoffunk. Ennél lejjebb nem fog ugye menni. Emlékeim szerint, mikor mikrobival teszteltük a vasfoszfát akuját, akkor ilyen 19 voltig is beejtette így nagyon rövid időre, de lényeg az, hogy 20 volt körül meg fogunk állni. Nekünk akkor itt még 2,5 volt per cella kéne, hogy legyen, szóval
Jó lesz ez egyébként. Kíméletes lesz a cellának mindenféleképpen, de a névleges amperórát, a 230-at soha nem kapjuk meg garantáltan. Így, ilyen beállítások mellett. Egy érdekesség így menet közben, megy a balansz. Hát ne menjen a balansz gyakorlatilag. Mi a francnak megy a balansz mostan? Hát ezt ki kell kapcsolni. Start, balansz, igen, ami 2 volton van, hát ugye az első feltöltésünk volt, azt mondom, hogy 3,7 voltnál menjen a balansz csak, mert alatta mi a fenének menjen a balansz. Egyébként 83 és 97 millivolt a delta, elég szépen rángatja az inverter, maradjunk annyiba. Nem sokára megközelítjük az 50%-ot, elméleti maradék kapacitásunk ilyen 120 Ah körül van. Maradjunk annyira, hogy nem valami biztatók az eredmények, csak hogy mutassam azt is, hogy eddig mi jött ki. 2,8 kWh, 111 Ah. Na hát így a végére csak kialakulunk. Nézzétek csak itt a részeredményeket. 3,6. Not great, not terrible. Ott vagyunk gyakorlatilag, hogy már még a végén majdnem lesz belőle valami. Egész jó belassult egyébként maga a feszültségesés. Egy darabig nagyon nagy volt, és itt úgy megállt egy kicsit, úgymond. Tehát mintha itt munkaponton lennénk, és kitart. Van itt még egy észrevétel egyébként. Ugye nem csak villog itt a 4-es kódunk, hogy nekünk ez most kezd kevés lenne a feszültség, hanem ugye a teljesítmény is visszaesett 1,17 kW-ra, ami engem arra enged következtetni, hogy itt feszültségcsökkentés történt, és igen, a kimenő feszültségünk csak 214 volt, 20 volt az inverteren. Bármelyik pillanatban megállhatunk. Mérőkénk szerint már csak 19,8 volt. 177 Ah kijött. 4,2, hát majdnem 4,3 kWh végül is. Nem lesz meg a 4,3. A technikai lehetetlenség. Értem én, hogy még van benne, de technikai lehetetlenség. BMS-ügyileg hogy állunk, azt nézzük meg még gyorsan. Azt állítja, hogy a 7-es cellánk a legkisebb, meg a 3-as, 2,41 és 44 között. A többiek azok még 2,5 volt környékén vannak. Hát azért van kakuktojás itt is, ezek a cellák között is, de nem olyan túl nagy eltérés. Mondjuk a deltát nézzük, azért az a 160 millivolt, az elég durva. Megint csak maradjunk annyiba, de itt ezen a határon belül mozgunk, ez még majdnem jónak mondható. Ez nem vasfoszfát, ez nátriumion. Hopp, megállt az inverterünk. 20 volt alá kellett essen a feszültség ahhoz, hogy letiltson. Na, majdnem meglett a 4,3 kWh. Majdnem. Ez annyira minimálisan múlt, hogy hihetetlen. Számoljunk egy kicsit akkor. 3 volt szer 230 Ah, 690 Wh, szorozva 8-al. Itt-ott úgy mondható, hogy 5,5 kWh az, ami tud névlegesbe az épített akunk. Nekünk kijött ebből 4270 Wh talán, vagy hogy volt. Ezt elosztom az 5500-zal körülbelül, nem kell 100%-ra pontosan. Ez azt jelenti, hogy 77%-a jött ki körülbelül, legyen csak 75, kerekítsük lefele. Ugye a becslés a videó elején az volt egyébként, hogy körülbelül ilyen 70-75%-át tudjuk kivenni, amit egyébként vissza is igazolt a mérőkénk is.
egyrészt ugye nem töltöttük 3,9 volt fölé a cellát, hanem ott nekünk egy valamennyi kis tartományunk az ugye elmaradt. És lefele irányba is marad valamennyi kis tartományunk, tehát a 25%-ot azt valahogy úgy osztanám ketté egyébként, hogy a felső 10% az, amit nem töltöttünk be, és a alsó 15%, amit nem tudtunk kivenni, ugyanis az inverterünk nem képes olyan alacsony feszültségen működni, de a valóságban nagyon-nagyon közel lennénk a 230 Ah-hoz, hogyha teljesen feltölteném az akupakkot, és teljesen lemeríteném. Ügyesen fel is teltünk. 30,68, hát majdnem 30,7 volton vagyunk a mérőke szerint, és bement 196,2 Ah, de ugye a wattórák itt a lényegek, az ampereóra az becsapós lehet, 5,1 kWh bevándorolt. A BMS egyébként csak 99%-ot mutat, de a 230 Ah szerinte benne van. Na, ez mindenképpen egy jó hír egyébként, hogy szép egyben vannak a cellák, 12 mV a delta, még működik a balansz is per pillanat, tehát nem rosszak ezek az értékek. Maradjunk annyi, hogy ez elég kényelmes lesz az akunak én szerintem, hogyha így fogjuk tudni használni. Összességében egyébként a gyakorlati teszt visszaigazolta az elméletet, hogy alapvetően ez az akupak használható kompromisszumokkal. Na de feltehetjük most itt a költői kérdést, hogy ha kaphatunk ugyanennyi pénzért vasfoszfát cellákat, és abból tényleg ki tudjuk használni a névleges kapacitást, akkor miért vállalnánk be ezt a kompromisszumot, hogy miért a 230 Ah-ból csak 170 valamennyit használjunk el? Hát van itt egy nagyon-nagyon jó indok erre. Ahova én ezt az akupakot szánom, ott az egy fűtetlen helyiség, egy fűtetlen ház konkrétan, és ott nem elérhető hálózat. Tehát ott egy szigetüzemet lehet csak kialakítani. Ott biza senki nem fog neki fűtögetni, hogy ott meleg legyen, meg stb. És lehet, hogy pont télen egyébként, amikor a leghidegebbek vannak, és ugye volt rá példa, hogy eléggé hidegre ment a hőmérséklet ezen a télen is, pont akkor fog lecsökkenni egyébként mínuszba a hőmérséklet, és ugye hát a vasfoszfátot köztudott, hogy meg semmilyen lítium alapú akut nem lehet tölteni 0 fok alatt. Nem szabad. Hát lehet, de nem szabad, mert nagyon megsínli. Ezzel szemben a nátrium-ion ez hidegtűrő. Ennek nem lesz probléma, hogyha éppen 0 fokra csökkent a hőmérséklet, vagy egy kicsit alá csökkent. Abból induljunk ki, hogy egy házban nyilvánvalóan nem lesz mínusz 18 fok, hogy így nagyon-nagyon probléma legyen már a nátrium-ionnak is. Tehát a hidegtűrősége véget. Én azt mondom, hogy bevállalható ez a kompromisszum. A másik kompromisszum az a ciklusszám, úgymond, ugyanis ennek a típusnak, amit én vásároltam, 3000 ciklust ígérnek, és akkor még mindig 80%-os lesz a cellának a kapacitása. Hát addig a vasfoszfátnak ilyen 6000-et, 8000-et, sőt láttam, hogy 10 000-et is ígértek. Jó, hát ígérni mindenki tud, ez egyszer tény, aztán, hogy mi valósul meg belőle, az egy jó kérdés, de a lényeget akarom még mondani. Egy jól méretezett rendszernél nem a ciklus lesz itt a fenyegetés, hanem az, hogy mennyi idő tellik el, ameddig annyi ciklus beleteszünk, hogy valóban 80%-ra csökkenjen a cellának a kapacitása. És most csak abból indultam ki, hogy van egy vasfoszfát akum, amit 2 éve használok, és jelen pillanatban jár 130 ciklusnál. Ebben az értelemben ezt a több ezres ciklusszámot hát minimum 10 évig fogjuk elérni ennél az akunál is, főleg, hogy ez egy olyan ház, ahol nincs is minden nap használva. Na de, ha már egyszer én így megnéztem, remélem, hogy nektek is segítség ez, és kaptatok egy kis betekintést, hogy milyen előnyökkel és hátrányokkal jár a nátrium-ion celláknak az alkalmazása. A következő videóig is, na csá! Na és ugye végére csináljunk már egy ilyen nagyobb amperes indító tesztet. Nézzük, hogy a teljesen feltöltött akunk hogy reagál egy nagyon nagy terhelésre. Beindult konkrétan. Elfelejtettem, hogy be van kapcsolva. Na, indítsuk csak újra. Minden probléma nélkül tűrén, úgy látom. Tehát jó lesz ez az akupak ehhez az inverterhez. És minden irányból meg lesz védve, teljesen igénytelen. Most valóban szükségem van a levegőre, nem csak vízből indítgatom itten, hadd töltsön fel, és akkor tudok egy kicsit dolgozni is. Na tényleg, csá!